Mindig mondjátok, hogy nekünk persze könnyű, mi gyártjuk az ajándékokat itt a nyomdában. Biztosan nem kell sokat gondolkodnunk, hogy mit adunk szeretteinknek, barátainknak, főleg így karácsony közelettével. Elárulom, nekünk is nagyon nehéz. Én például szeretek személyes ajándékot, főleg olyat, aminek története van, ami érzelmekre hat. Nem csak úgy tessék, itt egy szép uval, vagy bármi egyéb üres kacat. Sokszor kérdezitek, hogy mi mit adunk, segítsük nektek kitalálni. Most én idén a 20 évvel ezelőtti emlékeim egy részért fogok valakinek köszönetet mondani, egy igazán különleges ajándékkal. Sok fantasztikus pillanat volt ott és akkor, amiért nem lehetek elég hálás. Még 2000-ben a Balaton egyik ikonikus szórakozó helyre jártunk, ahol Gábor felelt a jó hangulatért a DJ pult mögött. Minden este. Ha jól emlékszem, talán 2006-ig, de majd úgyis kijavít. A fiatalságom meghatározó boldog időszaka volt ez. De ezt a helyet most lebontják, végleg eltűnik, nincs többé. Ezért úgy gondoltam, hogy viszek Gábornak egy olyan darabot a helyből, ami minden bulit, minden önfelett pillanatot, minden mosolyt, minden szerelmet, nevetést látott. Egy időkapszulát, ami mindig emlékeztetni fogja őt is. A legendás hely, legendás DJ pultjának egy darabját kapja. Egy mozaikot, ami része volt az egésznek, amiben benne van a régi nyarak minden rezgése. A fények, a basszus, a fáradt hajnalok. A tégla nem egyszerű kődarab, hanem a régi emlékek tanúja. Persze ünnepi köntösbe kell öltöztetni, nem lehet csak úgy, a végleges megérdemelt helyén jól kell, hogy mutasson. Legyen szép, hogy még sokáig őrizhesse a régi nyarak emlékét. Hogy mit adjatok? Csak azt tudom mondani, hogy szerezzetek örömet egy őszinte köszönettel ti is. Az igazán különleges ajándékot mi megalkotjuk hozzá. Boldog karácsony!